this one here somewhere, yeah? Yeah. This is the brake. The brake, yeah, and this is the acceleration. For a start or a stop engine. Alright, okay. Menjél előre! Ez nem is megy gyorsabban itt. Integessél! Nem megy most, várjál! Várjál, leállítom! Na most elindultunk!
Van benne, mi? Na most megint leállította. Nekem nem megy! Nekem nem megy, baszki!